Sziasztok! Marcsi vagyok, magyar tanár. Az egyik hobbim az utazás, holnap elutazom, és most megmutatom, hogy mit pakolok a bőröndömbe, ha elutazom. Magammal viszem az útlevelem, a pénztárcám, ma még váltanom kell pénzt is, gyógyszereket, lázmérőt, sebtapaszt, a telefontöltőm, hajgumit, néhány kicsi kozmetikumot, például dezodort, csak kicsit, mert kabinbőröndel utazom. Ma még vennem kell új fogkefét és fogkrémet, és természetesen viszek ruhákat, pólókat, nadrágot, törölközőt és fehérneműt. Remélem, nem felejtek el semmit. Ti mit tennétek még be?